100 éves platánfák alatti árnyas, szellős, tágas kerthelyiséggel, valamint az esős napokon hangulatos belső teremmel várjuk a hozzánk betérőket. Étlapunkról 20 féle menüt szolgálunk május 1-től szeptember közepéig naponta 12-től este 8 óráig. A la carte étlapunkon a magyar és nemzetközi konyha széles választékait kínáljuk déli 12 órától 23 óráig. Minden év július 1-től augusztus végéig 4 tagú zenekar szórakoztatja a vacsorázó, illetve táncolni vágyó vendégeinket 19 órától 22:30-ig. Ebéd vagy vacsora meghívás, állófogadások, konferenciák, szemináriumok, szakmai programok, termékbemutatók lebonyolításában is állunk szíves rendelkezésükre. Megrendelőink igénye szerint teszünk ajánlatot családi összejövetelekhez, ballagás és esküvői rendezvényekhez. Éttermünk téliesített, ezért az év minden évszakában elérhetőek vagyunk. Telefon 0630 26 43 926 vagy 0685 361 270 www.öregvigadó.hu. Üdülési csekket, különböző étkezési utalványt és melegétel utalványt is elfogadunk.